Ezek itt mellettem még nem szelektív hulladékgyűjtő kukák, ide még válogatás nélkül lehet hozni a háztartási szemetet, de Tatabányán is egyre több olyan hely van, ahova azok vihetik a szétválogatott hulladékot, akik szeretnének tőle környezetudatos módon megszabadulni. Több tucat szelektív hulladékgyűjtő szigetre lehet vinni Tatabányán a szétválogatott szemetet, de többet egyelőre nem terveznek kialakítani, tudtuk meg a Vértes vidéken Nonprofit Kft-től. Tatabányán jelenleg 40 darab sziget van kihelyezve. Igazából nem tervezünk további szigetek kihelyezését, mert a jövő az most már a házhoz menő szelektív gyűjtésben van, tehát inkább ebben az irányban kell a fejlesztést elvégezni. A családi házas övezetekben egyaránt, úgyhogy gyűjtősziget az több nem lesz. A tapasztalat azt mutatja, hogy népszerű a szelektív hulladékgyűjtés Tatabányán, sokan figyelnek oda környezetükre. Azt gondolom, hogy szeretik az emberek, mert ez abból is tükröződik, hogy a háttérben látható konténerek folyamatosan tele vannak, heti gyakorisággal történik az ürítés, van néhány frekventált hely, ahol heti kétszer, bevásárlóközpontok közelében, ugye, ahol nyilvánvalóan nagyobb az érdeklődés. A családi házas övezetben ugye most kezdjük majd el a 2015-ös évben bevezetni, hát ott mindenképpen kell a reklám és a propaganda ahhoz, hogy a lakosságot erre rá tudjuk bírni. A szemetet a szigetekről a hulladékfeldolgozóba viszik, itt fajtánként bálázzák őket, majd továbbítják az újrahasznosító helyekre.